Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Suka és Craft Kft. Első videója. A videókról, amiket majd fogunk készíteni, azt szeretném elmondani, hogy a Minecraftban lévő fantáziánkat fogjuk megmutatni a sport területén. Ez a stadion is azt bizonyítja, hogy hát szerintem elég fantáziadúsak vagyunk. Ezt a stadiont én építettem 2 hét alatt, és hát most ezt szeretném megmutatni. Hát akkor kezdjük is a stadion túrát. A stadion egy dombon terül, amit én építettem, de vannak alsó bejáratai is, amiknél vannak a kasszák, és ilyen különböző ülőhelyek, és hát akkor kezdjük is. Menjünk be, és hát itt a följáró, itt ilyen büfés-szerűségek vannak, és hát akkor menjünk föl. Itt vagyunk az első szinten. Vagy hát úgy veszük akkor a földszinten, és hát szerintem ezzel a világítással jól be lehet világítani a folyosót, és hát ott a falon lévő világítás is jó. Ez a folyosó körbe megy a stadionat, a lelátók és a játéktér körül, és hát a stadion azért tűnik ilyen kicsinek a dombtető, mivel hogy a dombnál tetőnél lejjebb is van, és még a lapos földben, mert lapos világban van, még süllyesztve is van. Azaz, hogy a legalsó blokk helyén van a pálya. És hát akkor, ha már mondjuk körbeértünk, akkor menjünk is ki a játéktérre, és hát ez itt a játéktér, látjátok itt direkt a legszélén hagytam, hogy látszódjon, hogy a legalsó blokk helyén van, és hát szerintem jól sikerült ez a stadion, mivel hogy hát a pálya is jól néz ki, és hát a kapuk is jól el vannak rendezve. A lelátó is nagyon jó, szerintem meg azok a két óriás kivetítő a két végén a stadionnak. És hát nézzük meg, hát a kis padok szerintem nem bonyolultak, nagyon egyszerűek, de és akkor nézzük meg most az öltözőket. Ez itt a hazai öltöző, ami hát nem túl extra, de azért jó kényelmes. Ez pedig itt a tusoló hozzá, és hát akkor nézzük meg a vendégöltözőt, nem egy nagy különbség nincs nagy különbség a kettő, csak színekben, de a tusolók is ugyanolyanok. És hát akkor menjünk egy olyan részre, ami szerintem nagyon jó lett, az pedig a buszbejáró, ahol a játékosokat a busz egyből a stadion alá hozza, az pedig itt van, mármint hogy arra jönnek be, és emelre mennek ki, itt meg leszállnak a játékosok, de nézzük is meg, hogy hol van ez. Itt a stadionból, ahogy kiérünk. És közben itt a stadion dombjára, amelyik egyesületben én játszok, annak a nevét írtam föl, és mint ahogy látszik, éjjel nagyon jól ki is világítottam, de akkor most átrakom mindjárt nappalra. És hát innen látszik, hogy a két bejárat, ott a bejárat, a buszoknak, itt pedig a kijárata. Szerintem ez a stadion nagyon jól sikerült, hát 2 hét alatt szerintem gyorsan meg lehetett. Ahhoz képest, hogy 2 hét alatt nagyon jól lett. Szerintem ez a stadion főleg, hogy dombon van és hogy süllyesztve van. De végül is én se gondoltam, hogy ennyire jó lesz belülről, mert szerintem belülről nagyon szép, meg jól is néz ki az egész stadion.
Ja, és még a folyosóknál azt nem mondtam, hogy hogy itt a felső szintre úgy lehet kijönni, hogy itt vannak ezek a ilyen lépcsők, és hát azokon lehet följutni, és itt pont az alsó kijárat fölött ott van a felső is, és így ki lehet nagyon könnyedén jutni a nézőtérre és látni a játékteret.